Folytatásban pedig megismerkedünk az R-jógával, amit gyerekeknek, felnőtteknek és igazából bármely korosztálynak ajánlanak. Többek között a gerinc panaszokra is jótékonyan fejti ki hatását. Most lássuk, hogy mi is az az R-jóga. Ahogyan az már elhangzott a bevezetőben, az R-jóga tulajdonképpen minden korosztálynak ajánlott lehet. Itt van velünk Gávai Nancy R-jóga oktató, akivel egy kicsit jobban megismerjük majd ezt a sportot. Szervusz! Sziasztok! Köszönjük, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Hát, hogyha már R-jógáról beszélünk, akkor mi is az az R-jóga? Igen, itt elhangzott az előbb, hogy sport. Ez nem egy sport, ez egy mozgásforma, ugye ez a jógának egy ágazata, és nagyon sokszor el szoktam mondani, hogy ez nem egy sport, mert ilyenkor nem csak a testet műveljük, hanem a szellemet és a lelket is. Ez a hármasság a legeslegfontosabb, és ezeket szoktam beépíteni az óráimba is, fókuszálva arra, hogy átmozgassunk minden testrészünket, és aztán a relaxációnál pedig odafigyeljünk arra, hogy a lelket és a szellemet is teljesen megnyugtassuk. De maga az R-jóga, az alapvetőleg, ugye, ahogy mondtam, a jógának egy ágazata, amit, ahogy láthatjátok esetleg a képen is, egy függőágyszerű anyagban végezzük. Ez kifejezetten R-jóga anyag, ami hosszában nyúlik, de magasságilag nem lehet lejjebb tolni. Csípő magasságban végezzük a gyakorlatokat, és ahogy elhangzott, minden korosztálynak tartok órákat, gyerekeknek is, felnőtteknek is. És mennyire riadnak meg attól, hogy egy hemokban kell végezni ezeket a gyakorlatokat? Hát a gyerekek nem riadnak meg. Azt gondoltam. De attól függ egyébként, mert hogyha a gyerkőc nem szokott nagyon úgy játszótérre járni, és mondjuk a szülő nem engedi neki, hogy csimpaszkodjon, akkor tarthat egyébként az anyagtól, de olyan oldások és blokkok szabadulnak fel a gyerekekbe, mind a felnőttekbe, hogy az valami elképesztő. Úgyhogy nagyon fontos az, hogy ezt mindenki kipróbálja is, és élvezetessé tudjuk tenni ezt a mozgásformát, de a felnőttek sokkal jobban tartanak egyébként tőlem, mert ugye, amit mondtam, hogy szellemileg is és lelkileg is dolgozunk, és nagyon nagy gátak vannak az emberekbe, és nem csak stresszoldás van ilyenkor, hanem akár sírás is, vagy különböző oldások jönnek fel, ezért tartok csak nőknek órákat egyébként. Gyerekeknek jöhetnek nyugodtan kisfiúk is, de felnőtteknél én csak nőket vállalok el, mert úgy gondolom, hogy egy olyan intim közeget tudok itt teremteni, ahol ők is el tudják magukat engedni, és így én is jobban tudok velük dolgozni. Én gondolom, a biztonságos közeg is fontos, és valahogy úgy ez a női erő ott az fel. Az biztos. Olyanokat lehet itt megtapasztalni, meg maga az, hogyha már az ember belép, és megérzi ezeket az illatokat, és a nyugalmas zenét egy hosszú nap után, egy hosszú hét után, ez egy hihetetlen érzést tud adni. Sokszor szokták mondani, hogy ezt várják egész héten. Úgyhogy ezért nagyon-nagyon szeretem csinálni. És hányan járnak hozzá egy csoportban, mondjuk? Uh-huh. Gyerekeknél 10 vagyunk. Ez a maximum létszám, de kell is ez, mert így olyan kis fix csoport össze tud jönni, ami akár jogatáboraimba is részt tudnak venni. A felnőttek pedig 89-en szoktunk lenni, körülbelül így kell a létszámmal számolni. Igen. Hogyha már R-jóga, és magáról a jógáról beszélünk, azt gondolom, a jóga az alapvetően is, tehát ott nagyon fontos ugye a szellem, a lélek is, ugye nem csak a különböző ászanákat akartam mondani, tehát hogy a különböző ugye, állások vagy mozdulatsorok, de igazából fontos azt hangsúlyozni, hogy most azért nagyon sokféle jóga jelent meg
mindenféle lehet mondani. Mégis hogyan tudunk különbséget tenni, hogy melyik az, ami valóban jótékonyan hat ránk, mint teszem fel mondjuk az erjóga, mi az előnye, tehát a jógával szemben, vagy a jóga mellett inkább így mondanám, mennyiben másabb, mi az, amiben tud és hatékonyabban tud segíteni, és mi az, amiben mondjuk mégis a talajóga az, aminél ott tudunk maradni és ragaszkodni. Igen, ez egy nagyon-nagyon jó kérdés, és ugye ez Indiából indult ki, ez az egész tradicionális jóga, de mi itt ebben a világrészben átvettük ezt olyan szinten, hogy a mi mozgásunkra, ugye sokat állunk, vagy sokat ülünk, emiatt nagyon fontos az, hogy átmozgassuk a testünket. Nagyon fontosnak tartom elmondani, hogy Magyarországon nem köteles, hogy valaki jogoktató legyen, nem fontos elvégezni a papírt róla. Ezért nagyon fontos az, hogy legyen az embernek papírja róla, aki valaki oktat. Ezért van nagyon sokféle képzés már, mert nagyon sokféle lehetőség van, hogy többféle jóga vonalat is megtartsunk. Sőrjógáról is lehet. Igen, olvasni. Igen, egy nagyon sokféle. Mindenki meg tudja találni a saját magának valót, de egyébként csak innen szerettem volna ezt a szálat felfűzni, hogy nagyon fontos, hogy legyen egy háttere a jógaoktatónak, hiszen a testet műveljük. Úgyhogy én amúgy mesterdiplomás testnevelő tanár vagyok, emellett végeztem el utána az erjóga képzést, erjel jógaoktató képzést, és pontosan ebből kifolyólag, mivel, mint láthatjátok, itt a hemokban dolgozunk, így levegőben is vagyunk, ezért nagyon fontos, hogy egy biztonságos közeget tudjak én is megteremteni. A másik, hogy én talajjogát is oktatok egyébként, és meditációt is. Úgyhogy aki hozzám ellátogat, akkor egy széles repertoárral tudom várni, heti több alkalommal is. Visszakanyarodva az erjóga, hihetetlen jó hatással rendelkezik, mert testileg átmozgatja minden egyes porcikádat, azért számolni kell egy jó kis testtel, hogyha ezt valaki utána tényleg elkezdi folyamatosan beépíteni a hétköznapjaiba, akkor izomlázis lesz az ér, meg láthatja, hogy egyre jobban erősödik. Ez egy saját testsúlyos mozgásforma, úgyhogy a talajjogával ellentétben itt használjuk tényleg minden testrészünket, hiszen lógunk is, feje lefelé is vagyunk, és abban tudom még megkülönböztetni, hogy az erjóg az teljes mértékben tehermentesíti a gerincet. Ugye ebbe látszódik is, hogy inverz púzokat hajtunk végre, ami fordított testhelyzetet jelent. Nem tudom, hogy most látszódott-e a videón, de ez egy fordított testhelyzetet jelent, ami azt jelenti, hogy a fejünk az lentebb esik, úgymondva, mint a szívünk, ezáltal teljes mértékben a keringésünk is felfrissül, oxigéndúsá válik. De én nagyon szeretem a talajjogát is, nagyon jól kiegészíti ezt a mozgásformát, úgyhogy tényleg csak azt tudom mondani, hogy aki még nem vett részt egy ilyen órán, azt mindenképpen próbálja ki, és győzze le saját magát és a határait. Így vagy ezzel, hogy nem a talajon mozog az ember, hanem függ ebben a hemokban, tehát hogy ad egyfajta szabadságérzést is, vagy egy ilyen teljesen más állapotot? Igen, de ehhez el kell jutni. Azért egy pár alkalomnak el kell tennie, még az ember az anyaggal megtanul együtt mozogni, aztán a saját testével, aztán egy olyan 5-6-7 alkalom után tudja azt mondani, hogy tényleg bele tudja engedni magát is, és bele tud lazulni, és onnantól kezdve kezdődik el a folyamatos fejlődés. És ez a nagyon szép az egészben, hogy szokták mondani, és én soha nem szoktam magamat elbízni, de nagyon sokan szokták, hogy innentől kezdve egy teljes életútjuk megváltozik, mert olyan dolgok jönnek be az ember életébe, hogyha elkezd jógázni, hogy sokkal pozitívabb életet fog tudni élni ezáltal. Mint testileg, mint szellemileg, mint lelkileg. Ugye hozza magával az étkezést, a vízivást, az, hogy másabban kezd el gondolkozni, már pedig ez nagyon fontos, hogy tényleg pozitívan tudjunk hozzáállni a dolgokhoz, ha már klisé is, de ez pontosan így van, és nagyon jól tudjuk. Lelki életet tud élni jobban az ember, azt gondolod? Igen, ebben biztos vagyok. Ezt tudti. Ha már a lélek, említetted, hogy meditációval is foglalkozol. Ezeknek az alkalmaknak, amiket most is láttunk, a meditáció mennyire része? Kifejezetten vannak workshopok, ahol ezek kerülnek előtérbe. Az óra végén egy olyan 10 percet szoktunk körülbelül, ez inkább vezetett relaxáció. Mert a meditációt sokan összetévesztik a relaxációval, de a meditációt azt önmagában végzi az ember, és nem valaki mondja, hogy mit csinálj, mert az vezetett relaxáció. Úgyhogy az óra végén bele szoktunk feküdni a hemokba, ez teljesen körülölel téged, tetőtől talpig, és olyan körülbelül, mintha az anyamében lennél, és ezáltal tud
blokkokat felszabadítani, mert annyira körülöl az anyag, hogy az valami hihetetlen, nagyon jó érzés. Olyan, nem is tudom, hogy beszélsz róla, tényleg annyira elhivatottan, meg nagy szerelemmel, tehát nagyon átjön, hogy mennyire átérzed ezt. Mi volt az, ami téged magával ragadott ebben? Tehát, hogy mondtad, hogy ugye testnevelő szak, és mégis pont az R-jóga irányába mentél el. Igen, hát én nagyon sokat köszönhetek, én Miskolcon nőttem fel, és ott tanultam 15 évig akrobatikus balettot, ezáltal nagyon hajlékony is vagyok. És miután befejeztem az egyetemet, volt egy nehezebb időszakom, egy jó hosszú, nehezebb időszakom, és mikor kint, ugye említettem, hogy voltam kint ösztöndíjas jógaoktató Portugáliában, de előtte Gran Canárián voltam Erasmusszal, és ott ismerkedtem meg ezzel a mozgásformával, és azonnal beleszerettem, mert tényleg a kettőt tudja ötvözni. Azt, hogy az ember hajlékonnyá válik, mert nem fontos, hogy az legyen, de azzá válhat ezzel a mozgásformával. És miután hazajöttem, mondom, én ezt el szeretném végezni. Úgyhogy megtaláltam Gulyás Larát, az Ariel Sports Akadéminek a vezetőjét, és ő kezdte itt Magyarországon elsőként csinálni ezeket a tanfolyamokat. Ez egy 200 órás tanfolyam, és utána mindenki saját maga igényeit tudja szabni. Ez az egészben a legszebb. Én nem szoktam készülni az óráimra. Mindig ott, akinek kijön el az órámra, mindig energetikailag figyelem azt, hogy kinek mire van szüksége, ezért is tök jó, hogy együtt tudunk dolgozni. Mindemellett azért fontos arról is beszélni, amit már egy kicsit futólag mi is megemlítettünk, illetve te is, hogy a különböző gerinc problémákra is jótékonyan fejti ki hatását. Ez minek köszönhető és hogyan? Ugye már említettem, hogy tehermentesíti a gerincet. Szóval amikor feje lefelé vagyunk, ezáltal a csigolyáik is szépen lassan vissza tudnak állni a normál helyzetükbe. Ezért nagyon fontos, hogyha az ember nem is teheti meg azt, hogy eljön mondjuk valamelyik órámra, de tök jó, hogyha esetleg gyertyákat tud otthon csinálni, vagy ha leül egy székre és előre nyújtózkodik, hogy ez a csigolya tényleg ne legyen úgy megterhelve, mint ahogy azt nagyon sokan szoktuk észrevenni, hogy jaj, beállt a derekam, vagy bármi. És ugye nagyon fontos. Nagyobb problémák esetében is tud segíteni valamilyen szinten, vagy fájdalmat csökkenteni? Tud, de mivel én nem vagyok orvos, így mindenek előtt el szoktam mondani, hogy ha az orvos azt mondja, el tudja nekem hozni a leletet, én valamilyen szinten rá tudok nézni, de csak egy laikus szinten tudok benne segíteni, hogy ezt szerint ajánlom, vagy nem ajánlom. Tudom azt, hogy milyen mozdulatokat lehet végrehajtani ezzel, vagy miket nem szabad, de javaslom inkább, hogy ha az orvos azt mondja, jó, bármilyen sportot, mozgásformát csinálhatsz, akkor én is elvállalom. De vannak olyan helyzetek, amikor, mint például kismama, én nem vagyok kismama jógaoktató, akkor azt mondom, hogy fordulj egy kismama jógaoktatóhoz. Szóval mindenki azt csinálja szerintem, amihez ért, mert azért a testünkkel foglalkozunk, úgyhogy ez fontos. És a megelőzés? Ó, a megelőzés, na, az a legjobb. A prevenció. Igen. Tényleg, az a lehető legjobb, mikor az ember nem ér el odáig, hogy jaj, itt fáj, ott fáj, hanem már érzem, mint a fogorvosnál. Na igen, ez egy nehéz dolog, hogy már mikor megelőzöm a bajt, mielőtt kialakul. De ugye csak így szeretném ehhez hozzácsatolni, hogy lelkileg mennyi minden indul ki abból, hogy utána fáj az embernek a dereka, a válla, mert a sok stressz az leülepszik a válladra, a hátadra, és nagyon fontos, hogy ezt kimozgasd, aztán oldódnak a blokkok lelki szinten. Nagyon szépen köszönjük, hogy egy kicsi betekintést adtál, és hogy megismerkedhetünk ezzel a mozgásformával. Hát felkeltetted az én érdeklődésemet is, úgyhogy majd ne lepődj meg a keresleteket. Minden esetre azért ezt a női energiát nagyon lehet érezni belőled is árat, és hát gondolom mindemellett pedig a gyerekeknek is akár a stresszoldásban, vagy a mindennapi mozgásban is nagyon jótékonyan fejti ki hatását. Nagyon szépen köszönjük a beszélgetést. Köszönöm szépen. Köszönöm. Még egy dolgot még mondhatok. Hogyne. Nyáron sok szeretettel várjuk a gyerkőcöket és a felnőtteket, mert egy család jogatáborral készülünk. Hamarosan megosztom majd a részleteket erről is. Köszönjük szépen, kíváncsian várjuk. Köszönjük szépen.